Kálvin János szobra előtt gyülekeztek az emlékezők Máté Szalkán. A Reformátusok Szatmáriért Egyesület immáron 33. alkalommal ünnepli meg a városban a reformáció ünnepét. Először 1989. októberében gyűltek össze. Kovács Sándor országgyűlési képviselő azt mondta, a református hit erőt és irányt ad. A reformáció lendületének ez a szilárdsága legyen a mi mai örökségünk akkor, amikor hitről, családról, népről, nemzetről, felelősségről beszélünk. Ennek a szép örökségét vigyük tovább szívünkben, és akkor hihetjük és reménykedhetünk, hogy Isten is mellénk áll. A megemlékezés a Szentpéteri Zsigmond Kulturális Központban folytatódott. Az Egyesület elnöke, Fülöp István arról beszélt, hogy mit jelent ma az a szó megreformálni. Felteszem a kérdést, hogy tudok hasznosabb tagja lenni a társadalomnak, a városomnak, a munkahelyemnek, a családomnak. Mi az, amit naponta meg kell, hogy reformáljak önmagamban? És ha így gondolkodom, akkor ez egy szélesebb perspektívát ad, akár nem csak más felekezethez, hanem még akár nem keresztényekhez is szólhatunk. Hisz ez a fajta megreformálódás minden embernél végbe kelljen, hogy menjen. Mert úgy lesz egészségesebb a városunk, a családunk, a társadalmunk, hazánk, ha naponta meg tudunk újulni, fölöltjük az új embert. Úgy, hogy a régi, igaz, isteni értékrendet megtartva mindig megreformálódunk. Igét Fekete Károly püspök betegsége miatt Püski Lajos, a tiszántúli egyházkerület főjegyzője hirdetett. A lelkész Pál apostollal szólva azt mondta, akinek van hite, annak van jövőképe is. Van Istentől készített hajlék. Jövőkép. Van Istentől készített hajlék. Hiszen most reformációra emlékezve és szeretett főgondolkunkra visszagondolva, meg így halottak napja környékén, bizony jó nekünk ezt együtt látni, és együtt végig gondolni. Van Istentől készített hajlék. És Pál apostol nagyon őszinte, amikor itt írja az ő levelét. De jó lenne ezt a mennyeit, minden betegség, nyomorúság, halál nélkül, csak hogy magunkra venni. De jó lenne, hogyha ilyen bajok, gyötrődések, földi búcsúzások nélkül lehet. Az ünnepség keretében adták át a Milotai Nyilas István díjat, amelyet idén, a tavaly ősszel koronavírusban elhunyt egyházkerületi főgondnok, dr. Adorján Gusztáv kapott. Az elismerést özvegye vette át, aki könnyek között mondott köszönetet. És mit nem adnék azért az egy óráért, ami ma már többször szóba került, hogy ő vehette volna ezt át. Köszönöm szépen.